Jó, hát elvileg. Gyakorlatilag se is zebrát nem látok. Ott jön valami. A magasságnak a célegyensúlyát, hogy látom így a kivetítőn, az utolsó előtti kanyar, következik egy valós, hosszú, aztán már is az MK Technology és a Renault Trax bemutató egyik pályán két nagyszerű, nagyon gyors és hatalmas verses kamionnal. Nincsenek elszámolva futócsakát, egy kicsit mások vannak bekötve, így mondjuk. Ugye minden ilyen programpontot szeretném elmondani, bár gondolom, hogy bizonyosan kevesen érkeztek Gyeriges vontatommal a GSR-re, de hazafelé ezeket a mutatványokat kérjük szépen, hogy senki ne próbálja ki, mondjuk az M3-as autópályán, a közút versenypályán ügyes alkalommal majd. Most egy gyors hangcsere az adósülésen, aztán már is jönnek majd megint ide a céljelöltbe. A Renault minden tekintetben elkötelezett ugye a spórolásban, ugyanez igaz a Renault Traxra, tehát a Renault közúti kamionjaira is. És itt ebből felmerül a kérdés az emberben, hogyha a közúton állandóan hirdetik a takarékosságot, akkor egy ilyen faszalagolónak tűnő, mint amilyen az autóversenyzés, a kamionversenyzés, miért vesző energiákat bele a Renault? Nagyon egyszerű a képlet, mert attól tudnak annyira tökéletesek lenni a Renault közúti kamionjai, hogy ilyen mondjuk úgy kiélezett laboratóriumi körülmények között ki tudják próbálni a féket, az alvázat, a karosszériát, a motorokat. Tehát ezért fontos a Renault számára az, hogy részt vegyen a motorsportban, de az itt szerzett tapasztalatokat, amik tényleg hatványozottan fordulnak elő, hibák, hogyha vannak, amiket ki lehet szűrni, hogy tökéletesítsék aztán a közútra szánt kamionjaikat. És mondom, nem árulunk el nagy titkot, hogy a megmutat valamit a hosszúságban, hogy hamarosan a Mégán Trophy versenye következik majd, de természetesen még a kamionok egyszer-kétszer-háromszor elmennek előttük a célegyenesben, és utána kezdetét veszi a Mercedes by Renault tudóautó kategóriájának az Eurocup, vagy Eurocup Mégán Trophy-nak a versenyen 40 perc plusz 1 kör hosszúság van.
kocsikkal